Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk egy gyönyörű, szép állapotú S51 NS Simpsonnal. Azt lehet a motorkerékpárról tudni, hogy 1985-ös évjáratú, az NS szériának a legutolsó darabja. Lehet látni, hogy eléggé rozsdás állapotban van, ez annak köszönheti, hogy 30 évig egy pincében állt, tehát egy szezont volt használva, 7600 km van benne, és igazából én ezt a motorkerékpárt tuning alapnak vettem. Tehát ez a gyári blokk, ami benne van, ez egy folytott 50 köbcentis 3 sebességes 6 voltos megszakítós motorblokk. Érdekessége, hogy ez egy vékony Schuberes karburátorral volt már szerelve, még nem ez, ami rajta van, mert ez az Enduro Simpsonnak a karburátorja, hanem egy ugyanilyen karburátorral, csak most azt lusta voltam kipucolni, és ezért rátettünk egy másikat. A motor motorikusan egybe van, fényezésre vár majd, és majd egy 70/4-es motorblokk a tervem, amivel igazi motor, vagy inkább robogó gyilkos lehet majd a gép. Tehát nézzük meg, hogy indul jelenlegi állapotában a motorkerékpár. Látod, hogy első rugásra indul. Jellegzetes Simpson hangja van neki. Főtengely szivering csere után most remekül muzsikál a gép. De majd igazán a 70/4-es blokkra leszek kíváncsi. Azzal azért már fog száguldozni rendesen a masina. Na hát ennyi lett volna. Majd végigkövethetitek a motorkerékpárnak a felújítását és a tuningokat is. Na, szevasztok! Megy. Szétszedtük az NS-t, lehet látni, darabokban van az egész. Sárvédők rögtön leugrott. Első villa telószári cserések lesznek. Lehet látni, nagyon csúnyán össze van rohadva. Már szereztem hozzá új teleszkópokat. Itt a kormánykifli résznél újra lesz fényezve. Az motor elemei teljes fényezést fognak kapni, a vázelemek is fényezve lesznek. Sportgumikat fog majd kapni. Picit meg lesz ültetve majd az eleje. Így állunk most.